Pétót Erika nótaénekes következik, ő Szolnokon él és az Abonyi Zeneiskolában tanít. A zene és az éneklés szeretete miatt természetes, hogy dalaival szívesen vállal fellépéseket. Képzett, szép hangja sokakat elbűvöl. A Vanegyháza Tiszaparton nóta versenyen is részt vett, s a harmadik szériában, ahol döntős lett. Aktív részvevője és vezetője az abonyi kulturális életnek. Egy lánya van, aki Budapesten él. Fogadják szeretettel Pétó Erikát. Yeah.
Köszönjük szépen Pétó Terikának, Struhala József következik. 1958. június 26-án született Tiszafüreden, de már 30 éve él közöttünk a jászságban. Szeret énekelni, 2014-ben a Van egy háza Tiszaparton című nóta versenyen harmadik helyezést ért el. Szervezett egy amatőr férfi karta az aranytorkú férfiakat, akik ott János Irán nekünk nagyon sok örömet szereznek, és ők idén április 26-án területi énekversenyen kiváló minősítést kaptak. Köszönjük a tapsot! Struhala József, három gyermeke és egy unokája van, ő következik most. Tudod, kívánok mindenkinek! Zúl a kér,
Ágokról székely földre szállnak fellegek, vigyultak a magyar tüzek, lángoló szemek. Még az égen is hadak útja jár, legendák és vezérek paripára száll. Kolozsváron piros fehér zöld a lobogó. Ott, ahol zúl az a négy folyó, ott, ahol szenvedni jó, ott, ahol kiömlött annyi drága vég. Szúl a fűt az ősi kárszakát, honvédál a hargitát, egészen népféle zúgva száll, visszaszáll. Piros rózsák beszélgetnek, bólingatnak úgy felel, egymásnak találgatják, hová jutnak, mely sarkába ennek a nagy világnak. Szép asszonynak, ó, geblére, vagy egy gyászos, valahol egy kis kocsmában, egy szép lányról szólják. És egy napon útra kelnek, ágaiktól búcsút vesznek a rózsák. Holdas éjjel száz rózsát, piros rózsát illatával, halkan síró muzsikát üzenek te néked, hogy szegény vagyok, semmim sincs sem, a száz rózsa minden nincsen. Hadd érte a szívem, piros rózsa illatával, halkan síró semmim sincsen, a száz rózsa minden nincsen.
visszatérni. De szív nélkül, jaj, szív nélkül nem tudok én élni. Eljöttem hát a szívemet tőled visszatérni. Visszaadtad a szívemet, nem ismertem rád. Összetörted, összetépted, kiosztott halálra. Meghalok én, nem tudok én beteg szívben élni. Felmegyek a jó Istenhez, egy új szívet élni. Beteg szívvel élni, felmegyek a jó Istenhez, egy új szívet élni.